A nyílt napon a zenés szórakoztató műsorokon kívül volt lehetőség a legfiatalabbaknak kézműves foglalkozásokban, illetve színes arcfestésben részt venni. A Dombóvári Ujjesség Központunk 2021. december 31-én nyitotta meg a kapuit, tehát most már lassan 3 évesek vagyunk. Minden évben megrendezünk a családi nyílt napunkat Dombóvár lakosságának, illetve az ellátottjaink számára. Célunk, hogy egy kicsit jobban megismerjen minket a lakosság, és hogy az ellátottjaink lényegében egy kicsit kötetlen program keretében is részt vehessenek nálunk a programokban, a mindennapokat egy kicsit kizárva. Nyugdíjas vagyok, és szeretek idejárni, igyekszem részt venni. Voltak olyanok, akik az egészségügyi felmérés miatt érkeztek. Színes programokkal készültünk a mai napon, igyekeztünk minden korosztályt megszólítani. Pápai László énekes és zenepedagógus nosztalgiadalokkal szórakoztatja majd vendégeinket, aztán a Dombóvári Kötélugró Sportegyesület növendékeinek ugróköteles bemutatója fog következni. Itt van körünkben Tóth Szilvia, a Dombóvári Rendőrkapitányság rendőrfőtörzszászlósa, aki a bűnmegelőzés tart tájékoztatást, online elkövetett csalásokról és visszaélésekről tart ilyen felvilágosítást az érdeklődőknek. Illésné Szabó Rita 4 gyermekkel érkezett a rendezvényre, és elmondta nekünk, hogy vidáman jöttek a központba, és vidáman is fognak hazamenni ebéd után. Már többször voltunk itt, mert nagyon régóta ide járunk már. Mi is a Gábor előadására szoktunk jönni, a Mónikáékkal vagyunk, most a Gabi, én hozzájuk tartozom. Úgyhogy mindent az ég adta világon el tudok nekik mondani, meg tudunk beszélni. Aranyosak, titoktartóak, és mindenbe tudnak segíteni, amit csak kérünk. A dombóvári intézmények jelenleg 110 állandó ellátottja van, többségük nyugdíjas korú.